A szénmonoxid egy színtelen és szagtalan gáz, melynek kiáramlását nehéz észrevenni. A mérgezés első tünetei általánosak, ezért nehéz beazonosítani. Fejfájás és émelgés, szédülés a jellemző, majd hirtelen ájulás, eszméletvesztés következik, végül meghal a beteg. A tragédiákat a kazánok rendszeres ellenőrzésével, karbantartásával és szénmonoxidérzékelő használatával el lehet kerülni, hangsúlyozza a katasztrófavédelem helyettes szóvivője. Ez nem a fűtési szezonnak lehet a veszélyhelyzete, a problémája, hanem egész évben, hiszen számos olyan készülék, kombi kazán van, ami a fűtés leállítása után is üzemel, hiszen a melegvizet is ezek a készülékek állítják elő. Ez azért fontos kihangsúlyozni, hogy ugyan a fűtési szezonban megnőhet a kockázata a szénmonoxid mérgezésnek, a szénmonoxid mérgezés veszélyének, azonban most már azt mondhatjuk, hogy ez egész évben jelen van. A fűtési szezonban rendszerint megemelkedik a lakástüzek száma is. Farkas Bozsi Gábor arra hívja fel a figyelmet, hogy nem elég a fűtési rendszerek felülvizsgálata. Az elektromos hálózat rendszeres ellenőrzése is elengedhetetlen a lakástüzek megelőzéséhez. Ha bármilyen problémát tapasztalunk, ne késlekedjünk szakembert hívni, és ne késlekedjünk a feltárt hiba kijavítatásával sem. Ha valamiért gyakran leverődik, lekapcsolódik a kis megszakító a biztosíték, ez már erre felhívhatja a figyelmet. Ha van egy olyan konnektor a lakásban, ami, hogyha bedugunk oda egy fogyasztó berendezést, és füstölni szokott, melegedni szokott, és éppen ezért azt mondjuk, hogy jó, nem használjuk, de attól az a konnektor még ugyanolyan hibás, műszakilag problémás. Farkas Bozsi Gábor hozzátette, a szavatossági időn belül jó helyre felszerelt füstjelző életet menthet.